Hallgass mindenképpen, lekommenálod. Jó van. Mehet, már megy a kamera? Már megy, tett a csukóba. Rendőr volt, rendőr. Napot. Annyit, hogy fogja a tábla átugát, véget megkötöttük a barátomat, hogy megkötöttük a csorsoknak. Nem volt. Ez is megazom, mert ezt is levetted? Nem. Rendőr nem. Hát fia. Hát Hát a rendőr nem vette, mert akkor elvette volna ezt a szart, ki kellett volna törölni. Ki kellett volna törölni. Kapcsoltad? Nem, ment. Hát Jó. téged vettelek fel.